Úgy működik a tejhozam, mint ha semmi nem történt volna. Erre beszól a Brezsnyev, ugye, hogy nálunk olyan a hivatal, vagyis a fejlődés, hogy eldobnak egy dinnyét Amerikába, és mire odaér, akkor meg is érik. A másik azt mondja, igen, nagyon jó, akkor a mezőgazdaságunk. De viszont van egy probléma, hogy nem jó a paradicsomnak a minősége. De miért nem jó? Mert azért nem jó, mert beledobálják már lucskosan a paradicsomot. Ez is azt mondja, hogy nem úgy működik. Nekünk csak parázdát kell kivinni, és a paradicsom ott érik, ahol van. A másik azt mondja, hogy ezt mit? Várjál, azt igen. Van még egy negyedik, aki mondja, hogy nézi őket, és akkor azt mondja, hogy ezt azt hiszem, hogy az, jaj Istenem, de szeretném mondani, hogy ki volt. Na mindegy. Erre azt mondja a Brezsnyev, nem, a Kádár mondja, ugye, hogy azt mondja, hogy kisziával az a szájba baszott. Igen, a szájba baszott kurva vakanyát. De viszont ott a baj, hogy azt mindenki látta, és az anyja azt mondta, hogy, vagyis az egész világ látta, és akit, na várjál, elbasztam az meg. No. De mindegy, mondom, mert a lényeg most jön be. Azt mondja, megműtötték közállók Amerikába az asszonyt, és akkor annak tettek bele 2 üvegszemet a személybe. Tehát így számolt be. És 2 üvegszemmel meglátta, hogy a munkás az ujjából csöpög a tej. De azt folyik. Akkor nem tudom elmondani, lebárom. Mondom, nem tudom elmondani. Ez a másik meg azt mondja, hogy azért mindenki hazud csak. Azt mondja, hogy na jó van. Mondom, nem tudom elmondani, meg azt szentesül. Tehát akkor ott járunk, hogy tehát a tej az folyik, a üvegszemű anyját megütötték, és az üvegszeművel az operációs tájgén túláll. Erre beszól Kádár, a kisjárásnak jót szállott az a kurva édesanyjára. Mert ugye, hát ő azt se hitték el, hogy itt mit levarták a munkásemberúját, a másik nem hiszi el, hogy ugye, hogy a dinnyét elhajítsák 250 kilométerre, és akkor az odaér, akkor a szép nagy dinnye van, a másik nem hiszi el, hogy a paradicsomot azt nem is kell kapálni, hanem csak éppen csak rádába szedik, ennek meg azt mondja, nem hiszi el, hogy ugye az üvegszemű anyja azt mind látta. Mert üvegszeme volt neki, mind a kettő. Azt erre beszúrt Kádár, hogy hiszi el a szállóbozok kurva anyjátok. A szótornak hálajóstenek vége, de vonom még tovább is, de már mindjárt otthon vagyok, és már nem tudok tovább mondani valamit. De még lesz ennek folytatása. Köszönöm. Megműtötték az üvegszemmet, belettek egy üvegszemet. Igen, és mindjárt látott az üvegszemmel. És a munkás kezét a tején beteg lett, tehát betőgyálta a tején, tőgyúrásra lett, és levágták a tőgyúrásra volt, erre egy munkás leesett, és gyorsan levágták a 4 ujját, és rávarták a tejének a tőgyére. És a 4 ujját a tőgyére, ugye ráforrott, és a 4 munkás embernek a 4 ujja, abból fejték a tejet. És akkor Jó volt a tehének, tudta csöcsörészni magát. igen, tudta csöcsörészni, nem a tehének voltunk. Tehát túl kulturált volt a tudományunk. Tehát nagyon kulturált volt a tudományunk, mert egy munkás embernek bármelyik részét fel lehet használni. És a tehének is feleljött, mert az meg kapott egy tőgyúras, neked megszerelni a 4 tőgyét, és a 4 tőgyét levágtették, a munkás ember bum, valami baja lesz neki, levágtak a 4 ujjat, visszavarták a tehének, és ennyi.
erre mondja megint ugye Brezsnev, hogy az ő anyjának baj lett a személynek, mit tudom én, akármilyen, és akkor azt mondja, hogy megműtötték az orvosok, és tettek nekik be ilyen műszeret, és ez mindent látott vele. Mindent látott vele. A másik mit hazudjon, akkor mit hazudik meg? Azt mondja, hogy ők adottak egy dinnyét, ilyen kis, mit tudom én, 3 dekás, 5 dekás, legyen akár 30 dekás, és innen áldották Amerikában, mert odaért, ahol dinnye megérett. És erre a Kádár megharagulott, mert semmit nem hitt el. És azt mondta ugye a Rucsovnak, hogy ezt hiszi el az a 70 százalékos vakanyát. Már nem bírt neki mit mondani. Már neki küldötték meg a szemét. Ugye aztán hát ő ezzel csak látott. Azonban a 2 kukken szemével. Hát meg a cseccsel fogott. Meg a cseccsel fogott, ugye Kádár, mert valóban tényleg itt munkásember nem egy pusztultam, mert nem 2. Aztán levágták be, meg Magyarországon itt olyan barultban, mert le a kalapban. Meg, így van. Leesett egy munkásember, gyorsan levágták a 4 ujjat, és rávolták a tején tőgyire, és a munkásemberek az ujjába felték a tejet. Köszönöm.